Sziasztok! Lássuk, hogy mi várható a következő 48 órában. Ugye az egyik a cigánykártya, a másik a tarotkártya. És választ kérlek. És ha választottál, akkor bele is vágunk, és megnézzük, hogy akik a cigánykártyát választották, számukra mit mutatnak a lapok, milyen változás, tehát mire számíthatnak a következő 48 órában. Akik a cigánykártyát választották, ők mire számíthatnak a következő 48 órában? Mire számíthatnak ők a következő 48 órában? Mire számíthatnak ők a következő 48 órában? Kijött a katonatiszta lelkész, a szerencse, a szerető és az állandóság. És talán ezt így külön nem kell boncolgatni, hogy ez kapcsolatról szól, méghozzá szerelmi kapcsolatról szól, és ezen a téren van most valamilyen lelki távolság, lelki eltávolodás, amelyben egy szerencsés fordulat következhet be. De az is lehetséges, hogyha ti például egyedülállók vagytok, akkor mutathatja itt a katonatiszt és a lelkész lapja azt is, hogy elzárkoztok most a külvilágtól, vagy így lelkileg bezártatok, és úgy gondoljátok, hogy na, aztán nektek közt nem kell semmilyen kapcsolat. De a lapok szerint azért ebben lehetséges változás. Lehetséges, hogy az univerzum küld számodra valakit. Valaki olyat, aki igazából minden szempontból az a társ lehet a számodra, akire te vágysz, aki megtestesíti mindazt, amit te ugye a lelked legmélyen szeretnél egy társtól, és most mindegy, hogy férfi vagy nő vagy, mert a férfi itt jelenthet akár nőt is, ha te férfi néző vagy, tehát teljesen mindegy. Szóval akire te vágysz, férfi vagy nő, az betoppanhat az életedben. De ezt csak akkor tudod észrevenni, akkor tudod értékelni, ha már készen állsz rá. Ha a jelenlegi bezárkózásod már nem olyan, vagy lelki eltávolodásod ettől a helyzettől, így érzelmi szinten már nem olyan, hogy nem is veszed észre az embereket, vagy a férfiakat, hanem már ilyen minden mindegy állapotban vagy. Tehát, hogyha jön, ha nem jön, nem jön, tehát ha ebben az állapotban vagy. És nekem volt egyszer, küldték így az én kedvesemet, így érkezett, így toppant be az életembe, ilyen lelki állapotban voltam már, hogy mindegy. És erről most ez jutott eszembe, hogy hogy most jön bennem fel az, hogy milyen volt az az állapot, amikor teljesen lefoglalt a napi munka, nem agyaltam azon, hogy miért nincs kapcsolatom, nem agyaltam azon, hogy lesz-e kapcsolatom, nem érdekelt tulajdonképpen az életnek ez a szegmense, nem zártam be magam előtte, de nem is foglalkoztam túlzottan bele. Abban az időszakban kezdtem el mondjuk asztrológiával foglalkozni,
Tehát, hogy így elkezdtem így a spirituális úton járni, elkezdtem valamilyen szinten a belső lelki fejlődésemmel foglalkozni, bár ezt akkor nem tudtam, de igen, most így utólag látom, és akkor gyakorlatilag akkor ez történt velem, ami most ide ki van rakva lapokkal. Lássuk, hogy megtudunk-e valamit arról, hogy mit jelent itt ez a katonatiszt, milyen távolságtartást jelent, kitől, mitől tartasz most távolságot, vagy esetleg mi az, amiben változtathatnál, vagy melyik terület az, vagy milyen módon lehetne ezt úgy befolyásolni, hogyha te szeretnéd, hogy ez a nagy ő betoppanjon az életedbe, akkor az megkönnyítsd azt a betoppanást. Aha. Kijött rá a levél, az ellenség és az üzenet. És most ebből nekem úgy jött, így már közben, ahogy megláttam a levelet, lehetséges, hogy a saját kommunikációtok az, ami pillanatnyilag nem kedvező ennek a megvalósulására, mert lehet, hogy ti azt kommunikáljátok, hogy nektek nincs is szükségetek senkire, ti tök jól el vagytok, vagy úgy kommunikáltok, vagy kommunikáltatok a múltban, a korábbi kapcsolatotokban, ha volt ilyen, tehát a kapcsolatotokban, vagy a kapcsolatotokról úgy kommunikáltok, hogy negatívan. Tehát lehetséges, hogy szidalmazzátok az előző társ, vagy a kapcsolati párotokat, lehet, hogy szidalmazzátok, vagy haragot, vagy dühöt, vagy bosszút tápláltok magatokban valakivel kapcsolatban, és ez nagy hatással van erre a kapcsolatnak a létrejöttére is. Nagyon nem segíti elő azt, hogy ez létrejöjjön. Bár a szerencselapja azt mondja, hogy történhetnek olyan változások bennetek, körülöttetek, ami ehhez hozzásegít, hogy ezt a negatív megnyilvánulásotokat megváltoztassátok, de ti is kelletek hozzá, hogy akarjátok ezt megváltoztatni, és nagyon szép lehetőség érkezhet az életetekbe. Lássuk, hogy mit tudhatunk meg itt a szerető férfi lapjáról, vagy a szeretőről. Esetleg megtudhatjuk azt, hogy hogyan, hol találkoztok, vagy hogyan érkezik ő az életetekbe. Tudhatunk-e valamit erről, hogy ő hogyan fog beérkezni? Hogyan fog beérkezni, vagy mikor? Hogyan fog beérkezni? Hogyan fog ő megérkezni? Kijött rá az ajándék, a gondolat, a féltékenység és a szerelem. Egyes esetekben bennetek vannak, és akkor ez így kapcsolódik az előző levél és üzenethez, bennetek vannak olyan gondolatok, olyan félelmek, ami nagyon erősek azzal, hogy a szerelem a számotokra fájdalmat hoz. És elképzelhető, hogy ez okoz bennetek ilyen ellentmondást, ilyen negatív, ellenséges érzelmeket, és ezt kellene kikapcsolni, ezen kellene változtatni, mert valójában ez a férfi, aki itt betoppanni készül, aki már itt van a kanyarban,
őt megakadályozzátok abban, hogy be is lépjen az életetekben, hogyha ez a nagyon erős félelem megmarad bennetek. De azt is jelentheti más esetekben, hogy a betoppanó félben vannak ezek a félelmek a szerelemmel kapcsolatban, és ez egy figyelmeztetés számotokra, hogyha megjelenik valaki, akiről rögtön érzitek, tudjátok, hogy ő az, őrá vártam, akkor ne rohanjátok le, ne rohanjatok ajtóstól a házba, mert hogy ez őt megijeszti, és emlékezteti őt arra, hogy a szerelemtől félnie kell. És az egyben a tanács is ez a sor, hogy ha ilyen történik, és ti érzitek, ti tudjátok, hogy ő az, akkor bármennyire is úgy érzitek, hogy őszintének és nyíltnak, és az érzelmeiteket megmutatónak kell lenni, azt tanácsolják a lapok, hogy a kommunikációval azzal nagyon óvatosan bánjatok, mert ő még nem biztos, hogy erre fel van készülve. Ti viszont már most, ha ezt hallgatjátok, akkor kaptok erről egy előzetes segítséget, hogy nehogy elrontsátok ezt a gyönyörű kapcsolódást azzal, hogy hirtelen letámadjátok őt. Én nagyon remélem, hogy ez sokatoknál így fog történni, mert ez gyönyörű, szép, és kívánom, hogy úgy legyen, hogy belépjen, és kívánom, hogy ti a legjobban tudjatok viselkedni, a legjobban meg tudjátok ezt valósítani. Nagyon-nagyon szép lapok, és nagyon-nagyon szép helyzetet mutatnak, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, lájkolsz, és köszönöm, ha megírod azt, hogy 1-2 hónap múlva, hogy beteljesedik-e, vagy belép-e az életedbe ez a személy. Köszönöm, sziasztok! És akkor most lássuk azokat, akik a tarotkártyát választották, hogy számukra mit mondanak a lapok, mi várható a következő 48 órában, akik a tarotkártyát választották. És tudom, hogy nem így kell mondani, de azért mondom, mert mikor feliratozom, akkor az automata felismerő az nem ismeri fel, hiába próbálom megtanítani neki ezeket a szavakat, nem ismeri fel, hogy tarot, azt úgy írjuk, hogy tarot. És nagyon sok időbe és energiába kerül, mire ezeket így kijavítgatom, de kijött a következő 48 órára a kelyhek lovagja, a botok hatosa, középen a remete, kardok királya és az érmék hetesse. És ebből most az jön számomra, hogy ez is egy érzelem terén bekövetkező változásról, eseményről beszél, ezek a lapok. Lehetséges, hogy megérkezik a szőke herceg a fehér lován, és mint egy győztes hadvezér vágtad be az életetekbe. De a remetével középen azt mondják nekem a lapok, hogy kérlek, legyetek résen, ne higgyetek el mindent, amit láttok, hanem gondolkodjatok a fejetekkel, és mielőtt beleugranátok ebbe a csodálatosnak tűnő helyzetbe, akkor előtte
legyetek türelemmel, illetve incsétek türelemre a kelyhek lovagját is, hogy óhó, barátom, nem olyan hevesen, akármennyire is ég bennetek a vágy és a tűz, hogy megéljétek ezt a sikert, ezt a csodát, amit a kelyhek lovagjának a belovaglása ígér. Arra intenek a lapok, hogy legyetek türelmesek, és várjátok ki azt, amikor az eszetek is azt mondja, hogy jó, akkor mehet. Szóval így elsőre ezt mondják a lapok, de lássuk, hogy mit jelent itt a sikerlapja, a botok hatosa. Milyen sikert? Kijött a virágcsokor, a kígyó és a gyűrű lapja, és azt mondják ezek a lapok, hogy például azért is kell türelmet gyakorolni, és nem engedni annak, hogy ez a lovag levegyen a lábatokról, mert olyan lehetséges, hogy mondjuk nem biztos, hogy elmondja, hogy ő valójában kapcsolatban van. És lehet, hogy azt mondja, hogy már válófélben van. Lehet, hogy azt mondja, hogy ő neki nincs kapcsolata, hogy ő már külön él, de megint azt érzem belőle, hogy ne higgyetek a látszatnak, hanem előbb járjatok utána. És miközben így mondom ezeket a dolgokat, folyamatosan a KFT-nek a Balatoni Nyár című dala jár a fejemben, hogy ütünk a csónakban, és nem merte elmondani, hogy ő már házas, mert magával ragadta a hév. És folyamatosan ez van így a fejemben közben. Tehát a lapok arra intenek, hogyha te veled ilyen történik, hogy megjelenik az életedben egy olyan valaki, férfi vagy nő, itt most mindegy, az, akire vársz, és olyan módon próbál téged megkörnyékezni, amire te mindig is vágytál, valahogy tudja az, hogy mi a te gyenge pontod, akkor legyen gyanús, mert nem mind arany, ami fénylik. Insd magad is, és őt is türelemre. És akkor lássuk, mit jelent itt a kardok királya. A kardok királya, mit jelent itt a kardok királya? Mi az, ami végig kell gondolni? Igen. Kijött a róka, a könyv és a torony, és ugye azt mondja ez, hogy lehetnek ismételten olyan dolgok, amit esetleg elferdítve mond el, vagy nem is beszél róla, úgyhogy arra kérnek a lapok, hogy húzódjál vissza, és gondolkodjál, és lehet, hogy az ösztöneid, a véred, a szíved, a lelked azt mondja, hogy de igen, menni kell, és de igen, csinálni kell, de azt kérik ezek a lapok, hogy hideg fejjel, most hideg fejjel ugorjál bele ebbe a dologba, és van egy képzés, a TTNS képzésen, ugye a Gyula azt okítja, hogy előbb mérni kell a férfit, és mielőtt az ágyunkba engedjük, ezek a lapok most pontosan ezt jelentik. Mérd
meg kell mérni azt, hogy ő mennyire akar, és mit hajlandó megtenni, érted? Ezt is biztosan nagyon sok vetésben hallottad már, hogy szép szavakat, ajándékot azt könnyű adni, de amikor neked szükséged van rá, a másikra, akkor ott van melletted. Megteszi azokat, amivel neked segít. Ha nem teszi meg, akkor ez az a helyzet, hogy ő nem akar, ő csak azt akarja. És ha te ebben benne vagy, hogy te is csak azt akarod, akkor persze, menjél bele, szuper jó lesz. Csak ne legyél szerelmes, mert utána fájni fog. Tehát erre figyelmeztetnek a lapok, hogyha te neked elég a csak az, tehát csak a testi közeledés, csak a testi élmények megélése, akkor oké, rendben, de ha te többet akarsz, akkor itt a lapok azt kérik, hogy légy hideg fejjel, gondolkodjál, és legyél megfontolt, legyél türelmes, incs türelemre a másik szemét is, és lásd meg, hogy mi az, amit előbb meg kell tenni ahhoz, hogy ez jól alakuljon és hosszú távon is működjön. Ez 48 órában nem fog beleférni, az első 2 lap fog szerintem beleférni a 48 órába, hogy megjelenhet az életedben egy olyan lovag, aki ezeket kiváltja benned, és a többi az tényleg azon múlik, a folytatás, hogy te ezt hogyan akarod, és hogyan fogod megélni, és a kivetésnek is az a célja, hogy a lehetőségekre hívja fel a figyelmet, és megmutassa, hogy ha ezt csinálod, vagy azt csinálod, akkor annak milyen következményei lehetnek, és te döntsd el azt, hogy mit szeretnél, és te döntsd el, hogy melyik utat követed. Köszönöm a tarotkártyát választóknak, hogy itt voltatok, megnéztétek. Köszönöm, hogyha lájkolsz, feliratkozol és megírod azt, hogy történik-e valami, jön-e az illető. És mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!